Sziasztok, én Áron vagyok, és ma csinálok egy ilyen Minecraftos videót. Most egy ilyen Survivor-t akarok, túlélőt csinálok. A kezdőértekhez beírom, hogy 59. Akkor jó, a neve nem az lesz, hogy világ, hanem Minecraft. Akkor ez lesz a neve. Felépíti, világ betöltése, domborzat felépítése, jó, hát engem már is egy ilyen, hát csak mert beírtam oda, de mindegy, én most Spaceful-ra rakom, és békés. Jó. Kész, vissza a játékba. Ja, igaz, itt nem tudok repülni, elfelejtettem. Most csak valami fa vagy valami ott megy. Jó. Lesz csak. Várját, mi van? Talán valami. Csak egy bánya. Wow. De ez visszafagy. Mindegy. Én most csinálok fenyődeszkát. Várjatok, rakok egy szünetet. Jó, most csak annyit csináltam egy kardot, és egy barkátot. Azért csináltam, mert egyszerűen tudtam csinálni. Úristen, hogy beszóltam. Aj, barkács asztal. Köszönöm. Keresek egy jó kis helyt, majd oda építek egy házat, és kész. Maximum váltok game módot, nem csalok. Majd április 1-ben trollok ezzel. A game módot váltok Survivor-ben. Szerintem ott jó lesz. Ott láttátok, hogy milyen jó hely. Mindig oda nem érek, és lehet, hogy nem már megütöttem magam. Ez tőlem csúnya volt.
de mindjárt is vannak mellettem jégcsapok, bazi nagy jégcsapok. És itt vannak fák. Jól tudok majd házat építeni. Szerintem ide majd jól lesz egy ilyen kisebb kunyhó. Szerintem itt jó is lesz, itt kilátás és jó télies. Hát szerintem jó lesz ez a hely. Látom, itt egy csomó fa van. Ide én most ide, ahhoz a fához letelepedem. Csinálok egy imádát. De úgy elhívítsen, akkor megint kell rakok egy szünetet. Jó, visszatértem, csináltam egy ládát. Itt van. Hát szóval ide be is rakom a dolgaim. Csákányom, bot és fenyőcsemete. Szóval ennyi lett volna már. Köszönöm a figyelmet. Sziasztok, én Áron voltam.